Köszöntöm kedves nézőinket, Önök a Kalocsa TV hétfő esti adását látják, 2017. július 10-én 19:30-tól. Hamarosan fellendülhet a térség, fejlesztési pénzekről fog egyeztetni dr. Bálint József, Paks 2 államtitkárával. Folklór gálák péntek és szombat este, majd 1000 táncos volt Kalocsán a 21. Dunamenti Folklór Fesztiválon. Gasztronómiai utazás a folklóron, együtt főztek a külföld és a hazai együttesek. Nem csupán Kalocsa, de a paksi atomerőművet környező 41 település részesül majd azon fejlesztési pénzekből, melyek által az új blokkok megépülésével párhuzamosan a térséget is fejleszteni kívánja az állam. Dr. Bálint József ennek kapcsán rövidesen egyeztetni fog Paks 2 államtitkárával. A fejlesztések vonatkozásában azon belül is Paks 2-höz köthetően Kalocsa város polgármestere arról beszélt, hogy a közeljövőben milyen lépések várhatók azon fejlesztési összeggel kapcsolatban, melyről már többször szó esett az új erőmű blokkok építése kapcsán, hiszen abból nem csupán Kalocsa, de az egész térség profitálhat. Süli János tárcanélküli miniszterrel tárgyaltunk, aki a Paks 2 bővítésért felelős. Most már fölállt a idézőjelben a minisztériuma, megvan két államtitkára, és ugye két államtitkára van Aszódi Attila, aki felel a Paks 2 benti, tehát az úgynevezett kerítésen belüli fejlesztésért, és Becskeházi Attila, aki viszont felel a kerítésen kívüli fejlesztésekért, hiszen ígéretünk volt a kormánytól a 41 településnek, hogy fejlesztési pénzeket fogunk kapni. Ez a JETÁN kívüli fejlesztési pénzek. Dr. Bálint József hozzátette, hogy hamarosan egyeztetni fog Becskeházi Attilával, hiszen az önkormányzat a fejlesztési igényeit már másfél évvel ezelőtt leadta. A fontossági sorrendet fogjuk felállítani, és a pénzkeretet, ha megtudja, hogy mennyi van, annak függvényében kerülnek ezek a fejlesztések megvalósításra. Tehát úgy néz ki, hogy a top pályázatokon kívül a JETA, illetve a paksi térségi fejlesztési pénzekből nyerhetünk pénzeket, és így a terveinket meg tudjuk valósítani. Kalocsa város polgármestere elmondta, hogy eddig bár kisebb pályázatokat nyert a település, mivel a nagyobb tenderek kiírásai csúsztak, azonban amelyek azóta kiírásra kerültek, mindegyiket megpályázta az önkormányzat. Várjuk a döntéseket, hogy amennyiben meghozzák, amivel minket bíztattak, mert ezek egyeztetett pályázatok voltak, abban az esetben, hogy a Kalocsa újra a fejlesztési szakaszba léphet. De még egyszer hangsúlyozom, hogy ahhoz, hogy a fejlesztési szakaszba lépjen, stabil költségvetésre van szükség, hiszen az volt a régi időszakban a probléma, hogy fejlesztettek, oké, szép eredményeket értek benne, mert senki nem vonja kétségbe, viszont a költségvetés meg gyakorlatilag fölmondta a szolgálatot, tehát gondok voltak a költségvetés körül. Ennek jegyében emelte meg az önkormányzat az iparűzési építményadó mértékét, amelyet múlt heti ülésén fogadott el a képviselőtestület. Lakossági adó bevezetéséről továbbra sincsen szó, szögezte le dr. Bálint József. Pénteken és szombaton este gálaműsorról léptek fel a színpadra a 21. Dunamenti Folklór Fesztivál csoportjai. Láthattunk cseh, lengyel, török, erdélyi, vajdasági táncosokat is a kalocsa és a környékbeli koreográfiák mellett. Mindkét nap sok-sok kellemes pillanatnak lehettünk szemtanúi az érsekkertben, hiszen pénteken szinte virtus táncot láthattunk a török csoport férfi tagjainak előadásában, aztán percekkel később a géder lakiak a kocsmájukat varázsolták elénk. A kalocsai bokrétáns gyerekek bukovinai táncokat mutattak be. A Székely keresztúrról érkezett gyerekek Maros sárpataki táncokkal varázsolták el a közönséget, és kaptak vastapsot a legvégén. Első osztályos kortól hozzá fognak táncolni a gyerekek, aztán adtunk egy nevet, jövőre leszünk 15 évesek, már a névadásban, hogy mákvirágok vagyunk, de elég rég, hogy hát 30 éve folyik ennél az intézménynél néptáncoktatás Székelykeresztúron a tanulókházánál. Abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy Székelykeresztúrnak rengeteg a testvérkapcsolata. Karcag, Dunakeszi,
most sorolhatnám Kunszent Miklós, most éppen nem tudom, nem jut eszébe, itt mindenhova eljárunk, sőt Szlovákiában is van egy település, oda is Sepsi, és oda is járunk, illetve voltunk Németországban a karnevára, februárban vannak ezek a karneválok, nagyon híresek, és oda is eljutottunk. Szombaton este esernyők alatt ülve várták az emberek a gála kezdetét. Szerencsére hamar jóra fordult az időjárás, s jöhettek egymás után a Folklor Fesztivál utolsó fellépői. Dusnokiak, szakmáriak, kalocsaiak, lengyelek váltották egymást a színpadon. Most is itt vendégeskedtek a kulaiak. Nincs nagyon hagyománya a néptáncnak, tehát mi valójában a népkörben 1996 óta foglalkozunk néptánccal, és ezért mondom ezt így, mivel tehát Kulának nincs egy jellegzetes néptánca, amit mi el tudtunk volna valahonnan sajátítani kutatások útján, úgyhogy igyekszünk más tájegységek táncait megtanulni, és továbbvinni, tehát ápolni, megóvni a feledéstől, hogy úgy mondjam, hát általában magyarországi tájegységekről is erdélyi táncokat tanulnak a gyerekek. A Kalocsai Hagyományőrző Néptánc Egyesület tagjai Tóth Ferenc több évtizede színpadra álmodott, sok-sok országban bemutatott koreográfiájával zárták a fellépők sorát. A gála végén a néptáncosok üzenetekkel, kívánságokkal ellátott lufikat engedtek a magasba, és egy ígérettel, hogy 3 év múlva újra találkoznak. Péntek délután került megrendezésre az a gasztronómiai utazás, ahol a Folklor Fesztivál külföldi és hazai táncegyüttesei főztek együtt. Az eseményen a székely csirkepaprikástól kezdve a cseh szőrös knédlinát, egészen a török tradicionális ételekig szinte mindent meg lehetett kóstolni. Pénteki Folklor Fesztivál keretein belül megrendezett gasztronómiai utazásról elmondható, hogy egy igazán színes és ízes program volt, hiszen bármi sült vagy főtt, azt minden látogató megkóstolhatta. A Mákvirágok néptánc csoport keze alatt például egy tradicionális székely étel készült. Székelykeresztúrról érkeztünk, tejfölös csirkepaprikás lesz a mai menü, puliszkával, helyi specialitásnak is nevezhetjük, és igyekezünk finomat készíteni az itt jelenlevőknek. Megfogalmaztuk a szülőkkel, hogy amennyiben legközelebb nem kapnánk felkérést, akkor igyekszünk megszervezni, hogy kapjunk felkérést, mert amennyiben felkérést kapunk, akkor bármikor szeretettel érkezünk Kalocsára. Székelykeresztúr testvérvárosa Kalocsának, több szálon is kapcsolódik, és most a táncosokkal is igyekszünk eleget tenni a felkérésnek, és amennyiben jövőben is, vagy az elkövetkezendő években lesz felkérés, akkor csak örülni tudunk ennek. Ízkavalkát fogadta a látogatókat a törököknél is, hiszen egészen különleges ételeket kínáltak az érdeklődőknek, hisz mind tradicionális volt, ráadásul jellegzetes török fűszert kíván az elkészítése. Csehország sátra alatt is egy mondhatni specialitás főtt, köztudott, hogy a csehek híresültek el leginkább knédliükről, így nem meglepő módon most is az készült. A csoport most van először itt, néhány évvel ezelőtt a zenekarunk már szerepelt egy másik magyar fesztiválon. A fesztiválon nagyon jól érezzük magunkat, szerdán reggel érkeztünk, és azóta folyamatosan itt vagyunk. Úgynevezett szőrös knédlit készítünk, ami krumplis knédli, füstölt hús és párolt káposzta. Ez egy teljesen mindennapi, hagyományos, tradicionális étel, nem kötődik semmilyen ünnepnaphoz a készítése. Szerbiai testvérvárosunk táncosai, a kulaiak, magyar gyomornak nem meglepő étellel készültek, marha pörkölt főtt a bográcsban, bár ahogy csak ők hívják, nevezzük inkább marha paprikásnak. Most jöttünk először, a nagyobbak már voltak, mi most jöttünk először. Nekünk nagyon tetszik, mert imádjuk a néptáncot, és mindig a táncázban mi utolsónak ott vagyunk, és táncolunk, és nagyon élvezzük. Tradicionális marha paprikás. Nálunk Kullán ugye nagyon szeretik, az emberek gyorsan összeszoktuk dobni, ha nincs más. Kullán van paprikás főzőverseny is, és ott szeressük ezeket főzni, enni is szeressük. Ám a rendezvényen nem csak az ételek voltak incsiklandóak, de a hangulat is fergeteges volt.
A kalocsai fúvózenekar zenés hívogatójának lehetek szem és fültanúi azok, akik péntek délután a város több pontján megálló zenevonatot elkapták. Nekik így fejeződött be a nyári zenei táboruk. A látogatóközponttól indult el a különös jármű, hogy aztán legelőször az érsekkertben álljanak össze a zenészek. A hangulat már az elejétől jól alakult, hiszen néhány hangszert menet közben is megszólaltattak. Az érsekkertbe érve aztán rendezték soraikat, s egymás után játszották a számokat. Az egyikhez még egy vendégművészt is hívtak, az egyik török táncost. Szerencsére jó helyen állt meg a vonat, és szerintem egy jó hangulatot tud itt teremteni, hogyha az ember bevonja az itteni zenész kollégákat. Én azt hiszem, talán ők is élvezték egy kicsit ezt a kis zenélést. Könnyű zenét prezentáltak a zenevonat segítségével a muzsikusok, és egy-egy induló is elhangzott minden megállónál. Most egy tábor kellős közepén vagyunk, pontosan most már ez a vége, mert igazából ez a záró akkordja a hetünknek. A kicsikkel volt egy napközis táborunk, ahol olyanok is játszottak most per pillanat is, akik még illetükbe zenekarban nem, tehát ettől nagyon izgalmas az egész. És hát a nagy zenekarral pedig délután minden este próbáltunk, és voltak fellépések is, hát aki kim volt a Folklore Fesztiválon, azért láthatta, hogy a zenekar végig kísérte a kalocsai táncosokat, és azt hiszem, sikerült is jó hangulatot teremteni ott is. Az idén nyáron a Folklore Fesztivál volt a legnagyobb munkája a zenekarnak, de jövőre készülnek külföldre is. Két mázsa saláta, naponta 10 liter fekete kávé, megnövekedett kenyérfogyasztás és magyaros ízvilág. Ez jellemezte az étkezést a Folklore Fesztivál napjain. A 21. Dunamenti Folklore Fesztiválon a szerdai ebéddel kezdtek a Kalocsa Menza Kft. Dolgozói, és a vasárnapi úti csomagok összeállításával fejezték be a munkát. Reggelit, ebédet és vacsorát biztosítottak a kollégium ebédlőjében, ahol több turnusban étkezhettek a fesztivál résztvevői. A koránkelők már 7 órától reggelizhettek. Ilyenkor akár 100 liter tea, 20 liter kakaó, 9-10 liter fekete kávé és 40 liter tej is elfogyott egy-egy napon. Finom sajtokat, lekvárokat, felvágottakat is kínáltak reggelire. Ebédre kétféle menüből lehetett választani, ahol a török csoport igényeit is figyelembe véve nem szolgáltak fel sertéshúst. Helyette baromfi, hal és többféle zöldség szerepelt az étlapon a levesek mellett. Amikor a török csoport elutazott, egy hagyományos kalocsai paprikával készített pörkölttel azért kirukkoltak a kalocsai szakácsok. Ahogy alakult a fellépés, úgy váltották egymást a csoportok délben és este az ebédlőben. Voltak, akik 2:30 magasságában jutottak ebédhez, és olyanok is, akik 9 körül vacsoráztak. A sok mozgás, a több fellépés sok energiát kívánt, így legtöbbször már csak az üres tányérok kerültek a mosogatóba. Kapitány Lászlóné, a Kalocsa Menza Kft. Ügyvezetője szerint érdekes volt megfigyelni, hogy mivel sokan érkeztek olyan országokból, ahol sok kenyér fogy, itt is többet kellett rendelni a mindennapi kenyérből. Nemrég a Havasföldi Búzaúban járt a KSEKI Okosin szakosztályának 4 versenyzője, ahol kiválóan szerepeltek Szűcs Zsolt tanítványai, hiszen 2 világkupa győzelmet, valamint további 2 dobogós helyet zsebeltek be. Az idei évben a KSEK Kyokushin szakosztálya 4 versenyzővel kvalifikálta magát a Havasalföldi Búzaúban rendezett utánpótlás világkupára. Szűcs Zsolt karatékái alapos és rendszeres edzésekkel hetente 6 alkalommal tudatosan készültek a nemzetközi versenyre, amely végül kiválóan sikerült a kalocsai karatésok számára. Besenyei Réka címvédőként érkezett a világkupára, ahol újfent a legjobbnak bizonyult. Mészáros Lili hasonlóképpen eredményesen szerepelt, hiszen ő is világkupa győzelemmel térhetett haza. A junior lányok, Dicsa Dorina és Szűcs Luca, ők is nagyon szépen verekedtek. Nagyon kemény munkájuk van, őnekik még nehezebb dolguk van, ugye még korosabbak, még nehezebbek, illetve még nehezebb a küzdelmüknél teljesíteni a jó győzelmeket. Ez sikerült, és Dicsa Dorina második helyezést ért el, illetve Szűcs Luca harmadik helyezést ért el
ezen a versenyen. Szűcs Zsolt hozzátette, hogy ezeket az eredményeket egy igen erős mezőnyben sikerült elérniük a kalocsai karatésoknak, hiszen bár 18 év alatti utánpótlás világkupáról van szó, mégis az egyes országok igyekeztek legjobbjaikat felvonultatni a tornán. De nálunk a gyerek és a ifjúsági korcsoportban ugye mi voltunk a legjobbak, tehát a magyar győzelem lett, de például a junior korcsoportban megállítottak minket a görögök. Nagyon erősek voltak a görögök, a szerbek, a grúzok, és még sorolhatnám az országokat. Mindenhol ugye voltak favoritok, nagyon eredményesek, és nagyon látványosan küzdök. Bár a szakosztály versenyzői számára a buzaui világkupával véget ért a szezon, azonban nem lesz számukra nyáron sem megállás, hiszen edzőtáborban vesznek majd részt, míg Szűcs Zsolt karatemester egy nemzetközi edzőtáborba utazik külföldre. Vannak azonban a szakosztálynak távolabbi céljai is. Jövőre ugye világbajnokság, és a mostani 4 versenyző mellé szeretnék még legalább 4 versenyzőt kijuttatni a világbajnokságra. Kedves nézőink, köszönöm, hogy velem tartottak, friss hírekkel és híradóval legközelebb holnap este jelentkezünk. Addig is vigyázzanak magukra, viszontlátásra!